Hello mindenkinek, itt ismét én vagyok. Sas UUU 43, majd kitalálom ezt a videó címet, de most, hát szóval most néhány kérdésre ez nem. Na szóval, most néhány kérdésre szeretnék válaszolni, összesen 13-ra, amit nekem elküldtek, és hát én most nagyon utána 13 számot, de nagyon megpróbálok egyet. Szóval az első kérdés. Miért nem tudod magadat felvenni YouTube-on? Hát ez mondjuk egy rossz kérdés, mivel fel tudom magam venni. Mivel fel tudom magam... Szóval fel tudom magamat venni YouTube-on, de... nem akarom. Ez az én legnagyobb gondom. Most éppen felveszem magam, hogy így próbálok minden héten kicsúszni a képből, de... hát... ezt nem tudom, mennyire sikerül. Szóval... következő kérdés. Milyen YouTube csatornákat szeretsz? Erre mondjuk a Pingvin harcos, Zséden, Saskó 36 és azért ajánlom a videók között, mert tőle származik a nevem. Aztán ki van még, van, hát a saját csatornám, megszerzett, nagyjából mindig. De most várjunk már, most eltakarom itt a webkamerát, de nem eltakarom. Először meg kéne találni, hogy hol van a webkamera pontos helye. Várjál, megvan. Ez itt a kis gomb. És hozzányúltok mi? Most akkor hozzá. Jaj, de cuki. Egyáltalán nem cuki. De hagyjuk. Szóval, most eltakartam magam, pontosan az ujjammal. És akkor valami állandót már unalmas. Én most tettem mondani, de már unalmasat tartom magam. Szóval, hát kb. Ennyi az, amit szeretek. Aztán most el fogunk kezdeni nézni a vicc helyeket. Kevés kérdés. Szerintem nekem mi a véleményed arról, hogy baszni csak házasság után szabad. Én mondjuk már basztam házasság előtt. És még nem házasodtam vissza azzal, akivel hát elveszkedtem. Szóval erről mi a véleményed? Hát szerintem ez már nagyon kedves dolog volt a 19. században, hogy így akarnak tisztelegni a házasságot, de most már ez bárki meg tudja szedni. Mint például a pedofilek. Mondom például a pedofilek. Pedig mondjuk elrabolják a fiakat, megfogják, aztán ne tudják őket összenyújtani. További kérdés, azt gondolom már ez a nyugodt. Mi a véleményed a WWE 13-ról? Hát, nekem nagyon tetszik, de az egyik hajónak megvan Xbox 360-al, vagy egy is Kanadájáról, aztán várjátok egy perc, aztán nem is majd valamit meg kell tanulnom, például azt, hogy mit csinálok tenni még, életemnek. Mi legyen az élet célom, mi legyen az élet célom, az mindig a legjobb. Na szóval, hát nekem nagyon tetszik, egyik a lehetnek van a Zsoltinak meg az Ákosnak, majd a Zsoltinak meg van, már van egy Ákos névában, beük össze szoktunk ülni, játszunk a 13-nál, Zsoltnak szünket a kedvencel, aztán Ákosnak pedig a Dolák. Várjatok. Nem az, de egyáltalán nem kedvem. Egy, mivel kopasz, kettő, mivel nagyon jól néz ki, kettő, nem, már három, hát azért már szteroidozik. Nem közünk.
Kevin kérdés. Csinálhatnál végigjátszós videókat a Minecraft. És hát ez persze, amint csinálhatnak, amint kerítek magamnak egy olyan gépet, ami elbírja a Minecraft. És jobban van olyan, mert hát az egész infósokran azon a gépen nyitok, és mutatkozok. Most éppen a rendőrságban megöléséről is járok az Enderben, nem az Enderben, aztán szóval itt. De a sorban most nagyon jó lenne felvenni egy olyan videót, hogy én Minecraftozok, és szevasztok! Itt vagyok én, Ender Sharkantől! Aztán meg az összeállítások, hogy mi van? Úgyhogy kevés kérdés. Mi a kedvenc videójátékod? Minecraft. Mit gondolsz a Sims 3-ról? Szerinted jobb, mint a Sims 1 és a Sims 2, vagy még lehet még is? Hát ugye, hát én nem vagyok valami nagy Sims rajongó, de az osztálytársak imádják, úgyhogy szerintem tök állat lehet. Majd megnézek. Vagy talán letöltöm. Nekem mindegy. Aztán kevés kérdés. Hány csalód volt ma? Több millió. Hány főbarátom? Vagy magamat számít? Én nem akartam magamat számítani, de már azt hiszem azt kérdezik, hogy mit tettem már kettőműszak. Egyébként van kimaradva. Nem tudom, hogy ez a hanyadik kérdés, mert számoljátok meg, és küldjétek el nekem kommentben, mert minden megfogok. Itt szomjan meg, éhen meg, minden olyan van. Most hittem ki a fürdőkából. Vizes a hajam. Vizes olyan van. Egyébként, hogyha most azt mondom magamról, hogy pedofil vagyok, akkor a budavári iskolában sok osztálytársam fel fogja ismerni, hogy én ki vagyok. Főleg felvesztették. Na szóval, kevés kérdés. Mindegy, nekem már mindegy, leadok még 3 kérdést, az kész. Kész, vége a videónak. Szóval, mi a vélemény a Disney csatornáról? Egyáltalán nem faszom ezt. Hát, nem azt mondom, hogy szar, de 8 éves koromban néztem. Vagy már, nem, 9 éves koromban néztem. Most. Kevés kérdés. Mi a véleményed Sirius a Grande sorozatáról? Szerintem tök állat. Főleg mivel azt mondta, hát sokan idézem a Sirius. Sokan kértétek olyat, ami olyan, mint a kalandozások a paradicsomban, úgyhogy ez most nem lesz más, mint kalandozások a gömbön. Hát, nekem mondjuk bejön. Nem tudom, hogy nektek bejön. De egyébként iratkozzatok fel Siriusra. Vagy Zsérra. Sasó 36. Vagy rám. Ja, rám mindenképpen iratkozzatok. Rám mindenképpen. Gavi. Hát, megint. Utána is hírek komolyan. Egyébként most nagyon sötét van, és én most tényleg tudom, hogy hagyjuk. Na, most végül. Mindegy, ennyire a kérdésekből, aki beadott nekem kérdést, és nem beadtam el, akkor majd annak üzenem, hogy majd a kövő videóban lerakom. Vágod? Ezt én most megtudom. Na, 2013-ban, második hó, 10-e, és éppen este 8, 14 perc. Még 2 óra is van.
Utolsó kérdés. That's all. Mikor lesz vége a második videó? Ez egy nagyon egyszerű kérdés. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.